Sziasztok, én a Sims 3-nak a pénzkódját szeretném megmutatni, mert csak angol videóban láttam, hogy fönn van, magyarban nem nagyon, és elhatároztam, hogy ezt a videót elkészítem, hogy ti is tudjátok ezt a kódot. Hát akkor kezdjünk is hozzá. Megnyomjátok a Ctrl-t, a Shift-et, a C-t együtt, kiad egy parancsmenüt, és beírjátok, hogy mod herlode, és adni fog pénzt, és hát párszor beírjátok, össze fog gyűlni sok. És kösz, hogy megnéztétek a videómat, és sok sikert! Sziasztok!